Akkor nem kell el. Gábor mindig megvert világéletem, nincs hitem ellene. Nem tudok játszani. Hitetlen vagy? Hallod, a vándorserleget azt háromszor egymás után kellene. Gyerekek, nagyon nagy probléma van, ugyanis a vándorserleget az Ociba, mi? úgy, mint a Gyurcsány, az egész család keresztel van 4 napig. Minden polcot átforgattunk, a vándorserleg nem lett meg, gyerekek. Megtaláljuk. Sajnálom, vagy jövőre talán meg lesz. Ferike! Semmi gond, mivel vettünk? Ja, vettetek úgy. 25 000-ére egy másikat, csak neked ki kell fizetni, érted? Elvár, gyerekek, nincs meg a vándorserleg. És megtiszteljenek jövőre menni. Ezek nem teszik meg, pityuk, nem Istenben, de hogy teszik meg? Vándorserleget háromszor egymás után kell megnyerni. Akkor maradjon nálunk. Nem, jó, hát már minek lesz? Jó, hát Tavi Rózsában jó helyen van, gyerekek, az a vándorserleg. Szóval ott van, tehát ott van. Nincs semmi gond, gyerekek. Gyerekek, a következő a délutáni program. Egy bot, két forog. Nem, egy bot, két ember játszik. A csapatjáték lesz az is. A pingpongban is ugyanezek a csapatok játszanak. A pingpongok is ugyanezek a pingpongok is ugyanezek a csapatok játszanak. Utána, hogy? Hol lesz bajnok? Hol lesz bajnok? Az milyen? Hol lesz bajnok? Na jó, de nekem azért Feri. Ja, Az ezt mondta, hogy azt mondta a Feri, amikor költözött ide Szőlegyre, két rúgó. Feri költözött ide Szőlegyre, azt mondja, összeszedem a teniszbe szerzett okleveleimet, meg mindent. Ja, Már csak azért, hogy összeszedem az akiről szól. okleveleket, meg a kupákat, meg mindent. Azt mondja, egyet se találtam. Mondom, Feri, nem jöttél rá, hogy nem is nyertél soha? Értékelési problémáim vannak, és túlértékel magamat, hogy a tenisz. Ha beszélsz a Kenyával, mert a Kenya az mindig magának írja, neked is azt kéne. Lehet valamit, de kéne valamit csinálni, valami kis útcsontságot. De van-e Dominikából vannak azért a horgászverseny után halad tiket. Dominika. Rátérek hogy valaki tévedésben egy kicsit a gazdasági vonalra is rá kell helyezni. Mennyit azt mondja, hát 10 kilós fogunk, akkor egy 10-es, ugye? Miért 10 kilós? Te tudod 10 kilós? 2 kilós volt már. Hogy mondtad ilyen tatus, hogy ott nincs hal? Nem azt mondtam, 10 kilósat nem fogunk. Miért nem? Esetleg, hogy 5-ből. Jó, de tavaly is nem mondjatok már. Tavaly azt mondta, 2 kilósat fogunk azért 10-es. Figyeljetek, akkor nem mondtam 1 kilót. Igen. 2000-et adjátok oda, vagy 1000-est adjátok nekem. 2,5 Fővált csak egy 2000? van bőség van. Eldorado. 5 kilósokat. 5 kilósokat. Anyapontyokat raktam bele. Teljesen rendben. Hogy? Melyikben a felső? Mind a kettőben, inkább az alsóban. Ragadozó van már. Te ragadozó, a sülői vettem 80 kilós sülőt, kérlek szépen, abból 2 vödör megdöglött, de volt, elmentek az aljára. Elmentek az aljára. A ponty meg. Gyerekek, nagyon szép, nagyon szép állományok. Gyerekek, mindenki kap 3 cent kukacot, 1 órában. 3 cent kukoricát, abba kell sáfárkodni. Én már készítettem magamnak egy üveggel, úgyhogy... Mindenki a zsabitát, Én nekem van egy üveggel. mesztelen üveg minden. Ugye még kell egy, igen? Menjünk gyerekek! Menjünk a birtokra! A Haciendára ki kell menni. Hacienda. Menjünk a birtokra!